el. És hol van a bánya mérnöke? Az miért nincs itt? Nem maradt volna az a szobakonyha is, ha az a bánya nem nyílik meg ott. Itt nem az esővel volt a baj, hanem ott maga az, hogy felettünk van egy 150 méterre a bánya. Itt vagyok lassan, szülök, augusztusra vagyok kiírva, úgyhogy ez van. Recskán a Hunyadi út lakói már az év elején is tiltakoztak az ellen, hogy egy kormányközeli vállalkozó bányát nyisson a házaik felett. A múlt héten aztán egy erős zivatar miatt a bányából kitermelt föld ráomlott a házaikra. A lakók azóta se térhettek haza, a rendőrség lezárta az utcát, sokan a rokonaikhoz menekültek, de vannak, akiknek a helyi sportcsarnokban kellett meghúzniuk magukat. Az illetékesek most itt próbálják lenyugtatni a kedélyeket. Az árvíz az villámgyors volt, a megoldás az nem a szívvillám gyors, ugyanakkor gyorsnak kell lenni. Mi sem akartuk ezt az egészet, önök sem akartak, senki nem akarta ezt a helyzetet, ezért dolgozunk. Figyeljetek, nem kértük azt, hogy nyissanak a fejünkre világát, ide figyeljetek, az én gyerekemet. Tényleg élő sárba vezették ki a mozgáskorlátozott gyerekemet, aki mai napig nyugtatóznak kell, frontinóznak, mert olyan sokat kapott, hogy visszaköltözhetünk-e vagy nem. De azt nem mi fogjuk eldönteni, hogy ki költözik vissza, vagy nem. Azt majd a statikusok, azt a szakértőknek kell megmondani. Per pillanat egy kormány döntésnek, a kormány előterjesztésnek az előkészítése van folyamatban. Hát a célunk az az, hogy egyenként, családonként biztosítva legyen a lakhatási helyzet. Bocsánat, péntek óta? Régen kellett volna kezdeni? Mire tetszik gondolni? Oda van a házunk, a biztonságunk. Egyetértek önnel. És hol van a bánya mérnöke, aki mérte a bányát? Hol van? Hol? Miért nincs a bánya? A igazgató, aki csinál, aki éri a bánya. A mérnök, aki csinálta ezt az egészet a bányának, a mérnök. Nem igaz, hogy nem tudta felmérni, hogy milyen kár fog következni. Az nem lehet igaz. Egy ilyen okos ember, az hülyeség. A mérnök nagyon jól tudta, hogy ez fog történni. De vagy itt a izén, de vagy Megengedte, hogy a bányát megnyissák. Köszönöm. De mit vannak az emberek, amikor ilyen helyzetbe kerültek? Átélték azt a helyzetet, amit a kisbaba? Igen. Minden egyes családot megkerestek, minden egyes családot. A jelenlegi ismeretek alapján mindenkinek a lakhatási helyzetét meg fogják oldani. Szerinted ő mit mond? Ez a lényeg, ezért Hát azt nyilván attól függ, hogy lesz, ahol építeni kell, lesz, ahol lehet vásárolni, hát ez nagyon vegyes. A bajt okozó bánya jó kormányzati kapcsolatokkal rendelkezik. Az egyik tulajdonosa Kósa Lajos ügyvédje, Fiák István, aki korábban a Fidesz alelnök feleségével is üzletelt, de a csengeri örökösnővel is volt közös cége. Egy jegyzőkönyv szerint a bányából kitermelt köveket olyan állami beruházásokhoz szállítják, mint a Paks 2 vagy a Belgrád-Budapest vasútvonal építése. A felelősség kérdését azt tisztázni kell, de a helyzet az, hogy amíg ez tisztázódik, addig is itt a lakhatás ügyében kell megoldást találni. Nyilván sem megy egyik napról a másikra, és megértem azt, hogyha itt valaki dühös, elkeseredett, meg indulatos, mert nyilván olyan körülmények között kell laknia, amelyek indokoltá teszik ezeket az érzelmeket. Lehet itt egyéb más dolgokat is mondani. Bánya úgy. Abban nem én vagyok az illetékes, sőt, képviselő úr sem. Ezek nem mi. Az, hogy egy óra alatt leesett a Kékestetőn több mint 100 mm eső, arra azért nem nagyon volt példa. Persze minden előkészületet meg kell tenni, de van, ami ellen, nincs védelem. Itt nem az esővel volt a baj, hanem ott maga az, hogy felettünk van egy 150 méterre a bánya.
és odahordtak több ezer köbméter földet, ami most megindult. Beszédes, hogy itt a lakossági fórumon következetesen természeti katasztrófáról beszéltek. Ez egy ipari katasztrófa, emberi magatartás egyenes következménye. Így a bánya felelősségén azt gondolom, hogy legalább felmerült. Analfabéta létezne, hogy ez be fog következni. Megmondtuk legelőször is, mikor robbantottak, megmondtam a polgármesternek, hogy ha robbantottak, hogy a ház is megmozdult, hogy ebből, ha nagy eső lesz, baj lesz, mert a hegy meg fog indulni. Azt mondta a bányafőnök, hogy ő, tehát olyan ember nincsen, aki leállítsa. Akkor most itt találtatja, akkor ennyi népnek biztosítson lakást. Jelzálog van a házat, mert védettük fel a jelzálogot. Azért, hogy ne egy putris cigányok legyünk magyarázóval, ne mondják, hogy putris cigányok. Azért vettük fel, hogy csináljuk a házat, nem így, hogy így felvettem, mert én nem tudom, felvettem. Abból csináltattam meg a központi fűtét, meg abból csináltam meg a házat, hogy lakható legyen. Mindenkit vásároljanak ki, akinek ház kell, annak házat vigyenek, akinek nem, azt meg vásárolják ki. Persze nem áron alul, mert ugye ők ellaktak volna abba a házba, amiben most éltek, meg abban van az életük. Nem mi kértük, hogy odaépítsék a bányát. Legalább ideiglenesen adjon egy lakást, ahol az ágyon fektetünk. Elnézést, a kisgyerek a matracon fekszik. A matracon állapotos nő. Engem az zavar, hogy itt a nagyon vékony matracon alszik egy 2 éves kisfiú, meg egy állapotos nő. Mert én még itt el vagyok anyukámmal, de az, hogy a kisfiú, az nem jó. Önök most itt laknak fenn a gyerekkel a sportcsarnokban? Igen, itt lakunk fent. És mit mondtak, hogy meddig kell itt maradni, vagy tudnak máshol menni? Semmit, hogy nem tudok máshova menni, mert anyukám 62 kilométerre lakik. Itt vagyok lassan, szülök, augusztusra vagyok kiírva, úgyhogy ez van. És nekem bájog a háza, és benyomta a falat, tiszta víz, meg a mennyezetet is, úgyhogy lakhatatlan. És ami most itt a fórumon elhangzott, az megnyugtatta valamennyire? Hát nem annyira, mert én most egyesével megvizsgálják a házakat, én nem tudok addig várni, míg 21 házat megvizsgálnak a szakértők, mert lassan itt van augusztus, és ide nem fogják kiengedni a csecsemőt, úgyhogy nem is tudom, hogy mit csináljak, meg hogy szükséglakás sincsen állítólag itten, amit ki tudnák bérelni, úgyhogy nem tudom, hogy mi lesz. És mi lenne a megoldás? Itt azt mondják, hogy lenne valami bérlakásprogram. Bérlakás? Hát és akkor még abból mikor lenne még valami is a bérlakásból? Addig hol leszünk az utcán? Földön fekszünk a lányomnak. 6-an vagyunk. Úgy vettem észre, hogy sokan attól tartanak, hogy most van a tulajdonokban egy ingatlan. És hogyha egy bérlakásba kerülnek, akkor elvesztik a tulajdonokat. Nyilván jogos az a felvetés, hogy ő ezért megdolgozott. Ő ezt örökölte, megvette, még ha mondjuk kockás papíron is, de az övé. Akárhogy is nézzük. Mindenképpen el fogjuk azt érni, hogy ezt az ingatlant valamilyen szinten kárpótolják őket, tehát megvásárolják tőle. Valószínű, hogy azt fogják mondani, hogy piaci áron megveszik. Arra azért fel kell készülni, hogy ezek az ingatlanok nem olyan nagy értéket képviselnek, de mégis kártalanítani kell őket. Aztán a bérlakásprogramba egy nagyon minimális összeget előirányozni, az mondjuk havonta 5000 forint. És 5 év múlva mondjuk a tulajdonába fog szállni ez az ingatlan. Szerintem az teljesen elfogadható. Most azt mondta a polgármester, hogy visszaköltözhetünk ideiglenesen. Hát szerintem meg azért költözhetünk vissza, mert ebből nem lesz semmi. Nem lesz ebből semmi. Visszaküldenek minket és kész. És hogyha megnyitnák az utcát, ön visszamerne menni a Hunyadi útra? Hát nem, mert éjszaka is attól félnék, hogy mikor éjszaka, még az a szerencsé, hogy most is nem éjszaka történt, hogy ki tudtak menekülni. A roma kapcsolatokért felelős kormány megbízott van jelen. Ez a kérdés, hogy ráomlik egy bánya a falura, ez nem roma kérdés. Még nem mondtuk azt, hogy nyissonak felénk bányát. Meg az, hogy most azért, mert hogy a cigánysoron vagyunk, mint hogy a polgármester is mondta, hogy alul értékeltek a házak, mint ahogy ezt januárban mondta. Most akkor ezek szerint mink is alul értékeltek vagyunk. Most az olyan dolog, hogy a szegény embernek az egy szoba konyhás ház is ugyanannyit ér, mint a magyarnak a 10 szobás ház. Nem maradt volna az a szobakonyha is, ha az a bánya nem nyílik meg ott.